Szerbusztok, köszöntünk benneteket Mónival, Szinna Anitának hívnak, és mai témánk a megengedés, hogy mi is az, hogyan lehet a hétköznapokban megengedni, hogyan függ össze az elfogadással, az önszeretettel, és a többi, milyen aspektusai vannak még. Erre hozunk nektek példákat, és lássuk. Sziasztok, köszöntelek benneteket, Hauser Móni vagyok, Nürnbergből küldöm mindenkinek az üdvözletemet a nagyvilágba, és hogy miért ez a témánk most itt ebben az önismereti beszélgetős műsorban az Anitával, ez az én legújabb megélésem. És ha megengeditek, akkor röviden felvázolom, hogy mi történt a hétvégén velem. Az történt, hogy volt ez az október 31-e, amit sokan úgy ismernek, hogy a Halloween. E, igen, itt megoszlanak a vélemények, hogy ezt az ünnepet meg kell tartani, érdemes-e megtartani. A kelt azt vegyétek is, kellene is, val semmit nem kell. Én nem ünneplem ezt az ünnepet, ellenben bánok az energiákkal, tudom őket fogadni. És ezen az éjszakán én tényleg úgy érzem, hogy elég nehéz energiák érkeztek a földre. Azt tartják erről a napról, hogy ilyenkor azok a lelkek, akik nem találták meg a végső küldetési helyüket, azok visszajöhetnek a földre, és ezek a kosztümözött emberek, ezek még meg is hívják őket. Mit tudsz te ilyenkor csinálni? Elhiszed ezt? Beengeded a tudatodba? Én ezzel így nem foglalkoztam, de azt éreztem egész nap, hogy fáradtabb vagyok. Az történt másnap reggelre, hogy nem bírtam kiszedni magamat az ágyból. Nekem aznap is, november 1-én volt egy konzultációm. Mondhatjátok, hogy mit csinál az a német nyelvű mentor, aki beteg, bent marad az ágyába, és nem szólal meg, és lemondja a konzultációt. Ez nem én vagyok. Tudnotok kell, hogyha én valamit megígérek, 99%-ig teljesítem ezeket a dolgokat. És az, hogy nekem nem mozog a lábam, nem tudok kikelni az ágyból, hát ez egy észlelés. És itt jött az önszeretet, önmegfigyelés és a megengedés munkája. Te nem tudom, mit csinálsz, Anita, te meglepődtél volna, ha így ébredsz, hogy egyszerűen nem mozdul a lábad, és nem tudsz felkelni. Biztos, hogy meglepődök, még nem volt ilyen, de tuti. Igen. Igen, hát ez a meglepetés kategória, de lehet megijedek. Ugye? Mhm. Így is lehet erre az egészre reagálni. Eh, Minden esetre megfigyelem Én én is, az biztos, hogy mi Igen, zajlik ezt lent. tettem. Ezt tettem én is, és tudtam, hogy ez nem abból van, hogy elzsibbadt, én tudtam, hogy ez valami más dologból jöhet ez az egész, és a reggeli kis meditációmat elvégeztem ott fekvő helyzetben az ágyban, és azt mondtam, hogy oké, jöjjön, aminek jönnie kell. Uh-huh. Hát ha nem mozog a lábam, akkor majd megfogom és kiteszem az ágyból. Így is tettem, ültem az ágy szélén, bele lehettem volna esve a kétségbe, és a saját dugámba bedőlve, volt még 1 óra 20 percem a konzultáció kezdetéig. Ennyi idő alatt volt lehetőségem vagy elfogadni ezt a félig béna helyzetet, Aha. és azt mondani, hogy oké, akkor ez a nap kuka dobjuk ki, és majd valami Az nem történik. biztos, hogy az elfogadás. Bocsánat, hogy De így. ez, Aha. igen, ez egy ilyen megoldás, ugye, hogy gyorsan hogyan tudok az egészre reagálni. Én inkább azt mondtam, hogy oké, nézzük meg, mit lehet tenni. Milyen eszközeim Aha. vannak arra, Itt volt egy hogy ezt... egy ilyen kis elszólás, hogy reagálni, mert az elme reagál. Tehát amikor a Aha, pillanatban vagy, akkor nem reagálsz, hanem akkor jön belőled valami, és valószínűleg ez volt a második, amit most mondasz el, hogy mi volt az. igen, hát az volt, hogy ott ültem, és azt mondtam, hogy jó, hát vagy így, vagy másként. És Uh-huh. ahogy ezt így kimondtam, hogy vagy így, vagy másként, jött a másként. Aha, Ezt ott volt a gondoljátok el? megengedés, igen. Aha. Igen, ilyennel én még nem találkoztam így, mert ilyenkor elméből az ember azt mondja, hogy hú, el kell jutni a vízcsapig, kell sok Igen, vizet inni, és ott el kell a kell kezdeni kényszer. tornázni, nem tudom, mit kell csinálni, négy Igen, kézláb igen. mászva egy eszközig, hogy fel tudjak állni.
Pedig ott ültem, és azt mondtam, hogy jó, legyen meg a te akaratod, tudod? Úgyis Mhm. jobban tudod, hogy mi újság van. És ez tényleg nem az elmével, hanem szépből megengedtem. És Aha. az történt, hogy utána szépen lassan lazultak az izmaim, ezt komolyan megfigyeltem magamon, fel tudtam állni, kicsit még Wow. ugyanígy bolyogva, de eltámolyogtam a vízig, a víz az egy éltető elemünk, és azzal én azt mondtam, hogy oké, leülök és megcsinálom a napi Mhm. rituálémat. Meghallgattam egy zenét, ami engem nagyon jó állapotba hozott, elkezdtem felírni, amiket én ilyenkor felszoktam reggelente írni, Mhm. és azt mondtam, hogy minden rendben van, minden jól van, Mhm. engem várnak, és én ma nagyon érdekes dolgot fogok adni ennek a hölgynek, aki engem vár, a legjobbat fogom magamból adni. Mhm. Abban a pillanatban, ezt senki nem hitte volna el rólam. A Aha. régi énemmel én sem, mert a régi énem azt mondta volna, hogy most mit dumálsz itt nekem? Úgyis nagyon rosszul vagy, úgyis fáj a fejed, Aha. úgyis mindened nehéz, ezért nehezült el a lábad is. Ezek a tegnapi földenergiák is nagyon Aha. szépen bekúztak rád a tudatodba, meg minden, és én azt mondtam, hogy én jól vagyok. Ezt így kimondtam, hogy jól vagyok, Mhm. és ezt így elkezdtem érezni, hogy tényleg jól vagyok, hát De ki az, figyeljetek. aki jól van? Lehet, hogy az, akinek hiszed magad, az az emberi fizikai test, az lehet, hogy éppen nem volt jól, de te nem azzal azonosítottad magad. Igen, és köszönöm szépen, hogy ezt így kiegészítetted, hiszen már erről beszélgettünk a múltkor is, hogy mi többek vagyunk a fizikális testünknél. Van egy szellem, van egy eh, Lélek vagy lélek, ha hat. úgy Mhm. akarjuk mondani. Ez mind-mind mi vagyunk, a megéléseink különböző aspektusa. És én ezt akartam csak nektek nagyon röviden vázolni, hogy akkor, amikor mondjuk ki belekerülsz egy szar helyzetbe, azt mondod, hogy nincs tovább, rosszul leszel munka közben, vagy már a reggeled így indul, hogy nem tudsz elmenni dolgozni, a vállalat kötelezettségeidet megcsinálni, akkor van választási lehetőséged, hogy Mindig. hogyan tudsz egy Igen. ilyen szituációra reagálni. De ezt az ember elfelejti. És én is tehettem volna azt, ugye, hogyha alkalmazotti viszonyban vagyok, felhívok valakit, hogy figyelj, ma beteg vagyok, nem jövök sehová. De hát nálam a helyzet az nem így van, én saját magamat alkalmazom, hogy másoknak tudjak segíteni. Magamat hívhattam volna csak fel, hogy figyelj, akkor most mit tegyél? De bennem volt az is, tudjátok, hogy kötelességtudat. Mi az erősebb? Mit engedek én most meg? Azt, hogy most tényleg ledöntsön a lábamról egy ilyen dolog, vagy pedig segítségül hívom a másik énemet, és elbeszélgetek magammal, hogy ez most miért is történik. Mhm. És ez így volt, hogy azt mondtam, hogy oké, értem, hogy most elfáradtál, nem aludtál eleget az elmúlt héten, amúgy sem, Mhm. valahol vissza kell, hogy jöjjön. A lábad nem mozdult? Hát persze, mert lehet, hogy nem akarsz átmenni az irodaszobába dolgozni, ezt is meg tudom érteni. De amikor ez a megértés szintje elment oda, hogy jó, legyen úgy, ahogy a legjobb lesz, és én a legjobb valómat szeretném átadni, onnantól így megpattant valami, és Aha. elkezdtem felfelé menni egy jó érzés skálán. És Mhm. ehhez vannak eszközeink, kinek mi, hogy Mhm. hogyan lehet jól érezni magát az embernek. Te mit szoktál csinálni akkor, amikor egy kicsikét fáradtabb vagy, és tudod, hogy még nagyon sok feladat vár rád? Hogy űzöd el ezt a Én fáradtságot? nem Milyen vagyok jó példa. technikák? Én nem üzöm el, én megengedem a fáradtságot, bár ritkán fordul elő, de van velem is ilyen, és akkor én hagyom, hogy legyen, aminek lennie kell, és akkor lehet, hogy eluralkodik rajtam a fáradtság, és akkor abban vagyok. Az is lehet, hogy kimegyek sétálni, tehát úgy eszközöm, hogy egy ilyen kézzel fogható módszer, vagy technika, vagy valami, ilyenem nincs már, Uh-huh, uh-huh. hanem hagyom, hogy az legyen, ami van. No, ez egy nagyon dicséretes dolog, hogy tényleg bele tudsz menni az itt és mostba, mert ez az, amiről beszélünk, hogy
itt és most érezze magát az ember úgy, ahogy éppen, és ez a megéléseit gazdagítja. Igen. Csak azt gondolom, hogy akik bennünket hallgatnak, azok között vannak sokan, akik nem tudják még ezt a teljes szabadságot élni, és az elkötelezettségeiknek szeretnének megfelelni, vagy meg kell, hogy feleljenek, ez a Nem kell számomra semminek. keményebb dolog. Igen. Igen, viszont ha te szeretnéd, és én ezt eldöntöttem, tehát ez egy belső döntés volt, hogy nem mondom le a konzultációmat, hanem elmegyek, oda teszem magamat. Mhm. Nekem az volt a kérdés, tehát ez volt a szellemi síkon lévő döntés, hogy én ezt fizikálisan hogyan valósítom meg. Mhm. A fizikális megvalósításhoz, hát most a séta nekem is egy eszköz, hogy töltődjek, Mhm. de nagyon jó eszköznek tartom azt is, és ezt kipróbálhatja mindenki, hogy olyan zeneszámokból álló listát állít össze, amik a kedvencei, A és zene az amik nagyon jó. úgynevezett Igen. happy zenék. Igen, és nekem van két ilyen happy zeném, nem kell sok, néhány perc, és figyeld magadat közben, hogy Mhm. hogyan változol. Tudsz-e változni? Milyen irányba? Nekem ez segített. E, és van egy másik eszközöm, ezt még úgymond hagyományos piri iskolákból hoztam magammal, a hálanapló írása. Így Nem csináltál. támogatom, de Igen, mindenki úgy csinálja, hogy én is csináltam hálanaplót, bevallom őszintén, de nem tud mondom, semmit hogy hozni akkor, hogyha csak megfogod a ceruzát, és beleírod a könyvecskédbe a gondolataidat. nyilván, de az átéléssel sem jutsz vele. Picit biztos, hogy segít, hogy Uh-huh. jobban legyél, érezd a hálát, bár én nagyon sokaktól hallottam, hogy nem érzik a hálát, nem tudják, Akkor nem hogy kell mit kell csinálni ezt az érezni. eszközt. Tényleg, akkor semmi értelme nincsen. Igen. Viszont én abban a pillanatban ilyeneket írtam a naplomba, ami titkos lehetne, de elmondom, hogy köszönöm, hogy épp testben élek, hiszen kezem, lábam mozog, Uh-huh. még nehezen, de mozog. Látok, hallok, gondolkodó lény vagyok. Ezt át tudtam érezni, hogy ugye pár perccel ezelőtt nem ment. Igen. És aztán átmentem ebbe, hogy ment. Tehát tényleg, hurrá, jaj, de jó, ez működik. Tehát, Uh-huh. hogyha így gondolja át az ember a dolgait, akkor annyi minden Nagyon sok lehet. mindent ér lehet hálát adni, az Igen, biztos. Tehát onnantól kezdve, hogy élsz, már azért is, de hogy elfelejtjük ezeket a úgymond apróságokat, vagy ami így természetes van. nekünk az, hogy reggel fölkelünk, hogy tesszük a dolgunkat, szinte az automatikus, és épp ezért észre sem vesszük. Tehát inkább az észlelés az, ami így kitágul, amikor elkezded megfigyelni azt, hogy mennyire jó dolog, hogy élek, milyen jó, hogy van két lábam, két kezem, hogy mindenem megvan, hogy esetleg egészséges vagyok, vagy nem. Például a te példádhoz visszanyúlva, én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó mintázata a szabad akaratnak, hogy hogyan észlelted magad, mikor felkeltél, illetve nem keltél fel, mert nem tudtál, és utána hoztál egy döntést, hogy már pedig én nem azonosítom magam azzal a valakivel, akinek gondolom magam, hogy én most egy tehetetlen test vagyok, aki itt fekszik és nem tud megmozdulni, hanem, hanem nekem van célom, én valakinek segíteni szeretnék, és én ebbe állok bele. És ebbe az egyetlenbe van szabad akaratunk, hogy eldöntsük azt, hogy hogyan állunk önmagunkhoz abba az adott pillanatban. Választhattad volna szerintem azt is, tehát az is teljesen oké, nincs azzal semmi baj, hogyha azt mondod, hogy már pedig én most megengedem magamnak, hogyha nem mozdul a lábam, akkor én fekszem, addig, amíg el nem múlik, és szerintem ez is tök oké lett volna. Másképp döntöttél, más hozott a mai nap, egy új tapasztalás, ami szerintem csodás tapasztalás, ahogy így elmondtad, és ennyi. De bárhogyan is döntesz, mindenben önmagadat választ. Az a legfontosabb. No, és akkor visszakanyarodunk ennek a sorozatnak a legelső részéhez, az önszeretet. Ez az Igaz? Mert szeretet, igen. igen, én pont ezt éreztem akkor, hogy oké, én hozom meg ezt a döntést, hogy Aha. felkelek, nézzük, hogy hogyan lehet ezt tényleg fizikálisan is végrehajtani, és mit kapok más szinten ehhez a cselekvéshez, hiszen a cselekvést a test hajtja végre, Uh-huh. de az elhatározást azt nem a testemmel hoztam. Igen. Úgyhogy
Ez volt egy nagyon érdekes tapasztalás számomra, amit köszönöm, hogy meghallgattatok. Azt gondolom, hogy az ilyen napi apró történéseken keresztül, hogyha az embernek a figyelme a saját életére irányulni tud, akkor előbb-utóbb meg tudja tanulni azt, hogy mit jelent az itt és most, és azt hogyan lehet működtetni, akár zsigerből egy idő után, ahogy már Anita is csinálja, hiszen igen, mondhatni, hogy mennyi könnyedséggel lépkedsz, azt mesélted. Hát Ez igen, a... és az itt és most az azt is jelenti, hogy például ma reggel találkoztam valakivel, aki megkérdezte, hogy hogy telt a hétvégém, és nem tudtam mit válaszolni rá. Csak kis időnek el kellett telnie, hogy megjelenjen bennem, hogy mit is csináltam a hétvégén, mert hogy annyira a jelenben vagyok, hogy ami már volt, úgymond az idő síkján tekintve, nem számít. Csak a most számít, és és az ezzel jár együtt, hogy úgymond a memóriád egy kicsit, de teljesen rendben van a memóriám, tehát vissza tudtam már idézni, csak bele kellett helyezkednem abba a pillanatba, ami akkor volt, és igen, úgy már el tudtam mondani, de ugye ez természetes, mikor két ember találkozik, akkor ugye általában megbeszélik, hogy kivel mi újság van, vagy volt, vagy lesz. Tehát mi emberek az idő síkjáról szoktunk általában beszélgetni, és az, hogy a jelenben legyél éppen akkor, az úgy ritkán fordul elő, mármint hogy ilyen szempontból, a beszélgetés szempontjából. Ez is nagyon Ez érdekes érdekes. tény. Ha találkozunk, akkor így köszöntjük egymást, hogy vagy. Ez számomra már egy olyan, ha szabad így kifejeznem magam, elcsépelt köszönési forma, mint Mhm. a jó reggelt, Igen, jó mert ez is estét. szokásból megy, ugye, és nem, nincs mögötte A valódi valódi érdeklődés. Idő sincsen érdeklődés. arra, hogy ezt az egészet kifejtsük. Én azt gondolom, az angol száz területről jött ez át, Mhm. akár a magyar területre is, vagy Európa többi részére. Arra mindenképpen nagyon jó, és erre figyeljetek oda, ha kaptok egy ilyen kérdést, hogy vagy, akkor ne arról kezdjél el panaszkodni, hogy mi az, ami nem működik, hanem mesélj inkább arról, hogy mi az, ami éppen az adott pillanatban működik, ahogy, ahogy éppen akkor Ha éppen azt foglalkoztat, szerintem megtudod. azzal sincsen baj, mert hogy tényleg ez a túlzott pozitivitás, én azt mondom, hogy ez is betegessé vált az emberi társadalomban, hogy főleg a spirituálisok körében van ez a jaj, szépre, lilára festjük a világunkat, és akkor minden happy, és közben meg nem érzed jól magad, és akkor megpróbálsz a jóra figyelni, tehát ez megint csak az elmetrükje, elferdíteni egy kicsit a valóságot. Éld meg azt, ami van, és az tök mindegy, hogy mi. Ha éppen most fáradt vagy, akkor mondd ki, hogy hát most épp fáradtnak érzem magam, de lehet, hogy 5 perccel előtte nem ilyen voltam, akkor mondd azt is, vagy tehát, hogy nem kell exkuzálni magad akkor, ha éppen nem érzed jól magad, és valaki megkérdezi, hogy hogy vagy. Nekem is volt olyan egyszer, tök mérges voltam, nem tudom, a lányom valamit csinált, és így látszott is rajtam, és akkor találkoztam egy idegennel az utcán, vagyis hát idegen szó, hogy ismerős, de nem annyira közeli, és akkor kérdezte, hogy vagy, és akkor így vettem egy nagy levegőt, mondom, éppen most mérges. Akkor még nem voltam így tudatos, de akkor is kimondtam, mert az volt benne, én nem tudtam becsapni se magamat, se másokat nem akartam. Na mindegy, szóval, hogy ez is az önszeretet része, hogy megengeded azt, ami van, és az legyen Meg, bár. meg az önazonosság. Így van. Az És az önszeretet, önazonosság. az maga a végtelen. Tehát akkor vagy önszeretetben, ha önmagadat éled, úgy, ahogy vagy. És ne akard soha megmásítani, hanem most ez van, akkor elfogadom, és aztán persze ez, amit Móni mondott, tehát itt nagyon nehéz ezt a vékony mesdjét, az arany középutat megtalálni, nehéz, tehát megint csak egy szokásról Hm. beszél, hogy azt hisszük, hogy nehéz, de aztán, ha már belejössz, akkor rájössz, hogy nem az. Hogy Móni is hozott egy döntést, hogy oké, nem azonosítom magam a fizikai állapotommal, hanem mit szeretnék? Megtartani az órát. És akkor ehhez feltornázta magát az eszközeivel.
Tehát, hogy Igen, ez így történt. igen. Valóban így történt, és amikor elkezdtük a konzit, képzeljétek, ez még egy nagyon rövid befejezése a történetnek, én nem voltam itt. Fizikálisan itt ültem, ebben az irodaszobában, Uh-huh. ugyanígy a kompjúter előtt. Én éreztem, hogy kezdek tényleg koncentrálni, tudni, Uh-huh. de még valahol teljesen máshol volt az elmém, az asztráltestem. És ide kellett cipelnem, és amikor elindult az óra, akkor mondtam, hogy adj nekem még egy percet, légy szíves, Uh-huh. hogy én itt legyek nálad, és csak rád tudjak figyelni, mert De máshol jó. vagy. Aha, aha. Teljesen máshol De vagyok, jó, és hogy ezt ezt bemertem készlelt. vállalni. Uh-huh. Észleltem, bemertem vállalni, és azt mondtam, hogy jó, most beszélj te, és ahogy ő felvezette azt a 2 percet, az nekem elégséges volt arra, hogy én őrá hangolódjak, Uh-huh. kapcsolódjak rá, és tudjam, hogy aha, hogy is van az a másik, mit is kell belőle kihozni, azon kívül, hogy itt a tananyag, amire megkért, hogy segítsek neki, Aha. de amikor valakinek a life coaching eszközeivel is segítesz elakadásokat felfejteni, akkor meg kell kérdezned, hogy éppen azon a napon mi neki a legnagyobb kihívása. Uh-huh. És képzeljétek, ő olyan dolgokat osztott meg velem, hogy miket élt át pozitívan ezen a héten, Uh-huh. és ebből tudtam vele azonnal kapcsolódni. Teljesen kiütötte nálam a saját állapotomat, hanem rá tudtam kapcsolódni arra, hogy jó, oké, akkor csináljuk ezt, nézzük meg, ezt oldjuk meg, ehhez adok neked nyelvi eszközöket, és elkezdett flóba kerülni az egész folyamat. Uh-huh. Ez Tök jó. 4 perc volt körülbelül, de megérte. És Uh-huh. nem egy olyan konzultáció volt, hogy úristen, na Mikor lesz olvassuk vége? Ja. el, és mikor lesz vége, Ja. hanem tényleg úgy éreztem, hogy most a veszett fejszennyelét én megfordítottam, Uh-huh. és ebből most egy nagyon jó állapotban tudunk mind a ketten fölállni az óra után. Úgyhogy ilyen megéléseket kívánok nektek nagyon-nagyon sokat, és akkor, amikor úgy érzitek, hogy Csak ne bénuljatok baziánsan le. működik, igen, Bocsánat. eh, Vicc. akkor nézzétek meg, hogy hogyan lehet tovább lépni ezen az egészen, mert érdemes. Uh-huh. Egyébként nekem is volt egy pár ilyen, amikor a fizikai testem nem volt jól, és és akkor én is így tehát megfigyeltem, észleltem, hogy mi van, és azt mondtam, hogy jó, de attól én még teljes vagyok. Én még önmagam vagyok, és így totál el tudtam vonatkoztatni attól a rossz érzéstől, ami máskor engem is leterhelt volna, esetleg belemegyek ebbe a fájdalomba, vagy amit éppen éreztem, és nem tudok ott lenni, és teljesen el tudtam vonatkoztatni tőle, jó, a fizikai testem nincs jó, de én nem csak az vagyok, és onnantól kezdve teljesen megváltozott nekem is a hangulatom, a napom további része, Igen, ez és a tudatos jelenlét és ez a igen, flow, amiről valamikor még annó a Csíkszentmihályi uh-huh. professzor beszélt, és akkor lehet, hogy 20 éve még nem nagyon értették az emberek, hogy mi ez, de ez egyre inkább terjed mindenféle körben, hogy légy flowban. Igen, És az hol van? Magadban. magadban így van. Magadban. Egyébként nem biztos, hogy még visszatérve, amit mondtál, hogy nem biztos, hogy a Halloween miatt volt ez a nehéz érzés, lehet más miatt is, tehát most ne kössük össze szerintem a Halloween-t persze az is valami, rám egyáltalán nem hatott, semmilyen szempontból én sem ünneplem, de nem azért, mert mit tudom én, ellenállok neki, egyszerűen nem hoz lázba. A gyerekeim meg Hmm. annál inkább, ők szeretnek összeverődni bandába, jönnek, mennek, édességet gyűjtenek, nekik ez a fő motiváció, hogy ilyenkor így becsöngetnek a házakhoz, és viszonylag kellemes fogadtatásban részesülnek, és beöltözhetnek. Tehát nekik ez egy játék, és valószínűleg mi is tudnánk így venni. Egyébként én voltam egy Halloween party most csütörtökön, Ó, ettől függetlenül, hogy nem hoz lázba, teljesen spontán alakult, mm, és tök jó volt, úgyhogy szülinappal összekötve. Ja. ez meg a spontán megengedés. Észrevetted a Igen, lehetőséget, ami jött feléd, és azt mondtad, hogy oké, akkor ez azt mondtam, most hogy miért ne, éppen nem jó a lesz. programom, ja.
Na igen. Még amit akartam mondani, így az önszeretettel kapcsolatban, ami most feltűnt az utóbbi időbe, és gondoltam, hogy témának behozom, az a bizalom kérdése, mert szerintem az önszeretet az igenis eléggé szoros összefüggésben van a bizalommal, és erről akartam beszélni. Mi is az a bizalom? Neked mit mond a bizalom szó? Mit, hogyan fogalmaznád meg? Az önszeretettel kapcsolatban a bizalom az, hogy én saját magamba helyezem ezt a bizalmat. Uh-huh, Én tudom, hogy hol vannak a képességeim, hol vannak a határaim, mi az, amit még szeretnék tágítani magamban, mi uh-huh, az, amit még meg tudok lépni, és én tényleg bízom abban, hogy ezeket a határtágításokat meg is tudom tenni. uh-huh, Úgyhogy tulajdonképpen ilyen röviden fogalmaznám meg ezt az egészet, és abban is bízom, de ez már tudatos választás, hogy akármi történik az életben, én abból fel tudok állni. Ki uh-huh. tudok jönni nyertesként, akármilyen Mondjuk ez helyzetből. nekem egy kicsit olyan visszás, hogy mint hogyha azt feltételeznéd ebben, amit mondasz, hogy valami rossz dolog történik, valójában. Eh, Igen, tehát Ja. emögött van egy jó adag félelem, én úgy érzem, de a bizalom még ott is egy kicsit nekem, mint fogalom, ahogy megfogalmaztad, ott is egy visszásságot éreztem, amikor mondtad, hogy tisztában vagyok a képességeimmel és a korlátaimmal, és pont azt mondom, hogy a bizalom az éppen, hogy nem erről szól, hogy éppen, hogy tudom, hogy nincsenek korlátaim, és nincsenek, és bármire képes vagyok. És ez az, amikor az elme mondja, hogy mi a bizalom, illetve, mindjárt letelik az idő. Neked is látszik valami a képernyőn, vagy csak Nem nekem? semmi, Akkor jó. semmi. Beúszott középre valami nagy és a gondolatmenetemet, vagy amit mondtam éppen, ketté vágta. Szóval, hogy a bizalom az pont az, hogy bármi lehetséges. Nekem ez az egyetlen egy rövid deklaráció, vagy magyarázat Mhm. erre a szóra, amit én tapasztalok. Mert onnantól kezdve, hogy korlátokat és képességeket látunk, már egy keret van. Egy doboz, igazad van, ebben Igen. teljesen És igazad az, van. az, az csak az elméből jöhet, mert valójában ugye mit mondtunk, hogy a végtelen, az önszeretet az végtelen, mert hogy bármi lehetséges, a bármibe, tényleg bármibe lefér, minden is. És hogyha elméből nézzük, akkor pozitív is, meg negatív is. Mhm. Ha nem onnan nézzük, akkor csak tapasztalás, és akkor abban minden belefér, bármi, minden, végtelen. És a bizalom is ez, hogy te bízol abban, hogy bízol önmagadban, hogy bármit is, amit tapasztalsz, az téged tágít, több leszel tőle. Ez megint ilyen Mhm. több-kevesebb, tehát megint ilyen a kettősség, de szavakkal ezt Nem tud nehéz másként megmagyarázni. leírni. Így van. Igen, de, de ez, hogy attól tágulsz, mondjuk így. No, ez a bizalom kérdés szerintem egy nagyon érdekes témakör. Javasolnék egy olyat, hogy járjuk ezt még egy kicsit Hm? körbe legközelebb, esetleg Jó, gondolkodjunk el rajta, hogy vannak-e olyan példák, amiket el tudunk mondani a többieknek is, hogy hogyan vettük mi észre ezt, hogy tényleg van-e bennünk bizalom, és ha igen, akkor hogyan éljük ezt meg, igen. illetve mit csinálunk a mindennapokban a bizalommal. Én üzleti körökből egy nagyon rövid dolgot szeretnék nektek elmondani Hm? ezzel kapcsolatban, hogy ha te valakinek adsz egy ajánlatot, tök mindegy, hogy egyéni vállalkozó vagy cég megbízásából dolgozol ezen, akkor ugye abban bízol, hogy ez egy tetszetős dolog, te beleteszed az egész mindenedet, amit bele tudsz tenni, és valahol ott van mögötte az elvárás, hogy a másik ezt úgy fogja fogadni, hogy nyitottan, és tudtok erről tovább mm, dolgozni, gondolkodni Aha. együtt. És a bizalomépítés tulajdonképpen az üzleti kapcsolatoknak az első lépcsőfoka. Hogyan lehet ezt felépíteni, Uh-huh. ezt az egészet? Mert hogyha te tényleg odadod a lehető legragyogóbb ajánlatodat,
és arra vagy nem jön válasz, vagy későn jön válasz, vagy nem tudsz a partnerrel beszélni, nem kapsz semmi visszajelzést, akkor mi történik a bizalommal? Hát igen. Úgyhogy ilyen jött így Mondjuk ez nagyon üzleti hirtelen most szempontból fel. egy De ez üzleti másfajta, szempontból. de erről Igen. is beszélhetünk. Ami nekem jött így hétvégén, hogy valaki azt mondta, hogy előbb ezt és ezt, ha majd ezt és ezt elérem, akkor majd bízni fogok. Tehát, hogy az Mhm. emberek alapvetően így gondolkodnak, hogy előbb meg kell tennem valamit ahhoz, hogy majd bízhassak. Ugye az üzleti életben is így, hogy előbb tegyél le valamit az asztalra, meg mutasd meg, hogy rád lehet számítani, és akkor majd bízom benne. Na most Igen, igen. valójában ez fordítva van. Tehát előbb te bízzál, és utána fogod visszakapni, mert ahonnan mindig kiindul az energia, adott Oda esetben most a bizalom, azt fogod visszakapni, ugye, mert mindig, ami kiáramlik, az jön vissza, és, és erre is van az üzleti életben egy mondás, hogy ugorj bele az ismeretlenbe, és majd megjelenik a Mhm. védőháló. És ez tényleg így van, én már többször megtettem ezt az életemben, hogy olyan dolgokba mentem bele az ismeretlenbe, amitől az elme nagyon-nagyon fél, mert ugye nem tudod korlátozni, nem tudod irányítani, és nincs kontroll, és aztán csodás dolgok történtek, és ezért szeretnék a bizalomról beszélni, hogy megmutassam akár a saját példámon keresztül, hogy mennyi minden lehetőség kinyílik előttetek, ha bíztok, és hogy mi ez a bizalom, hogy tudsz erre szert tenni minél inkább önmagadban. Na de akkor ez lesz a következő heti témánk ezek szerint. Ez lesz a következő heti témánk, igen. Igen, Elég hosszan elidőztünk így egymás társaságában. Nekem nagyon jól esett, hogy együtt tudtunk lenni, és nekem is. megosztottunk gondolatokat. Remélem, hogy nektek is, kedves Reméljük, igen, hallgatóink. hogy a többieknek is tetszett, és kívánunk egy csodálatos hetet mindenkinek. És akkor találkozunk jövő héten akkor a bizalom témában. Így van. Úgyhogy Üdvözlet és sziasztok! Köszönjük, hogyha sziasztok! meghallgattátok. Sziasztok!